Hello, sziasztok! Én Crafter Mother vagyok, és ez most egy újabb Shake of Fidget videó, de nem a megszokott. Ugyanis ez egy teljesen más Shake of Fidget, amit ugye nem szeretnék elmondani, mert megtiltották nekem, és hogy azt mondták, ha elmondom, akkor lebasszák a karakteremet, és akkor hát meg is mutatnám nektek, hogy ez ugye miben más, mint a többi, de amíg oda nem érek, addig vágok egyet. Na hát itt is vagyunk. Mi a fasz? Ugye a meteor árnyéka vetőn. Na azért. És akkor itt vagyunk ugye most a Foxtrot 1-en, mármint hogy ez az 1-es szerver. Ugye amit látjátok már is teljesen más itt az ilyen cucc, mint más SF-en. Tehát hogyha megnézitek az egyik SF videómat, akkor látni fogjátok, hogy hogy vannak ilyen dolgok. Beregisztrálok, és aztán visszajövök. Itt vagyok már 5 perc azon vacilálok, hogy mi legyek most. Hát mindegy, leszek, harcos leszem. Jó. Akkor ugye a név, az ugye nyilván Crafter Mother. Crafter Mother, oké. Nem tudom, ezt ugye kivágom, mert nem szeretném, hogyha ezt az e-mail címemet használnátok. Ugye itt is vagyunk, és ugye a szemfüleseknek már feltűnt, hogy 10.000 gombám van, és 1 milliárd aranyom, pontosabban 1 millió, bocsánat. És nézzük, hogyha ez nyitva lesz, én beszarok. Nyitva van, és beszarok! Oh! Akkor ez a szerver, amit kerestem, megtaláltam, oké, rendben. Mi a fasz? Na, szóval, akkor kezdjünk is bele ugye az egész dologba, de mi a fasz ez? Na mindegy, ugye, amint látjátok, egyébként ilyen lett a karakterem, ugye nincsen semmim. Ugye ez a 10.000 gomba meg ez 1 millió arany azért picikét és ezt figyeljétek. Mondjuk beállítjuk, mondjuk ez ad a legtöbbet, ugye? Igen, ez ad a legtöbbet. Beállítjuk ugye 15 perc a várakozási idő, de nem kell megvárni, nem is fogok addig vágni, mert ki lehet hagyni. Viszont ez kicsit bugos, mert sajnos mindig ugyanez a karakter van. Tehát ezt mindenki leszarja, és egyből 3-as szintűek vagyunk, pontosabban 3,5. Mert azért egy picikét több. Na, hát akkor nézzünk be egy kazamatát, mondjuk ezt itt. Hát biztos le fog győzni, de nem érdekel. Menjünk akkor mondjuk fogadózni időmet. És akkor... Ugye 3-as, tehát hogyha így fejlődünk, akkor azért úgy elég tehát mindig kihagyjuk, meg mindig ilyesmi dolgokat csinálunk, és már 4-es szintűek vagyunk. Tehát én egy videót láttam erről, és első dolgom volt, hogy megkeressem a szervert, és feljöjjek rá, mert én mindig akkora álmom volt mindig az, hogy 100-asnál nagyobb szintű lehessek, és ez most itt valóra vár. Tehát a legnagyobb karakterem az is 200, nem tudom, hogy mennyi is. Anyád, ez menő. Ez mi a fasz? Egyébként? Na, bebuggolt, genyó. Hallod, Demet? Bebuggolt. Na jó. Oké, végre betette. Akkor most egy picit azt a kardot befigyel. Na, ezt most meg is veszük, leszarom. Ezt ugye akkor itt mindjárt el is adjuk. Ugye harcos lettem, ugye szerintem ti is láttátok, igen, ezt még láttátok. Hát behúzzuk szépen a pajzsot, a kardot. Meg ugye ide az ilyen meg akkor jöjjön még egy mondjuk ilyen lábszárvédő is, meg és egy gatya. Hát ez mondjuk jó lesz most övnek. Mindenem faszom. Na, jó, ezt most nem hallottátok, jó? Hát jó, és akkor mondjuk nyomjunk egy új áru, de csak azért, mert na. Jó. Jó, ez pont jó, mert sisak. Olyan, ez jó fegyver azért. Ugye nem is fegyver. Na jó, már mindegy. Hát akkor szerintem zúzzunk is mondjuk egy ilyen arénál még nem, mert csak 100-asnál fölülibb szintűek vannak. És akkor hát menjünk is egy ilyen 15 percre. A francokat. Minek 15 perc, ha itt van 2 centire. És akkor zúzzunk be mondjuk egy kazamatára, nézzük meg, hogy már ugye tudjuk győzni. És amit látjátok,
Hát, simán legyőzött. Please, fuck off! Jó, akkor menjünk varázsboltba, és akkor nézzük meg, hogy miből élünk. Ugye ez nekünk tökéletes lesz ide ilyen kis cuclimucinak. Ez meg ilyen gyűrűnek, mert ugye ez is kell, ring is kell, ez nem odavaló, ez viszont odavaló, tökéletesnek lesz nekünk. És akkor mondjuk, itt ugye nem lehet bájitalokat venni, tehát akár mennyiszer kattintotok rá, itt nem fog behozni nektek bájitalokat, és ezért kell anyád. Ez fúj. Na jó, hagyjuk. Menjünk akkor mondjuk ide kazamatázni, és akkor győzzük már az elsőt, már azért, na, hát most itt sem. Ennyi vagy, le vagy győzve, kiskucsok, ennyi! Na, és ugye már látjátok, már 7-es szintűek lettünk, ugye az elsőt már simán le lehet győzni, de ez nem nagyon dolog, nem nagy dolog. Viszont a másodikat már egy picit, ja, jó, ezt is lecsaptuk, mindegy, nem szólok be. És hát igen, nem baj, kísérletem maradt nagyon-nagyon picike, de mindig le fog győzni, ameddig ő kezd. Na hát ez már nem mindig lesz így, mert most én. Ennyi vagy! Ennyi! Érted? Kisköcsög! Ennyi! Jó, mondjuk ezt már nem hiszem, hogy le fogjuk tudni győzni, mert ez már egy kicsit nagyobb szintű, de majd meglátjuk. Szóval egyébként el szeretném mondani, hogy hamarosan nagyobb változások lesznek, mert ugyanis kaptam egy ennél 1000-szer jobb gépet, és mostantól azon fogok majd videózni, át is fogom vinni a mikrofont, és azon fogok majd ugye videózni, nem mondtam már, 1000-szer elmondtam, na nem baj. És akkor persze gyorsabb videók lesznek, jobb minőségűek, jobb felbontásúak meg, tehát így sokkal jobban tudom majd őket én magam vágdosni, meg ilyesmi dolgokat. Hát azért szerintem már fejlődhetnénk már azért kicsit többet, mert ne? Nézzük azt, hogy ez így jó, nem. Hát akkor húzunk a fegyóboltba, és akkor vegyünk jobb fegyvereket, az kesztyű, ez is kesztyű, akkor nem kell. Szerintem el fogok kezdeni egy új karaktert, mágussal, mert miért nem? Jó, ez a kart, ez már szar. Anyád, ez talán melles genyó. Mondom eladni. Jó. Anyád, ez melles genyó. Na, hát akkor húzunk azonnal és akkor próbáljuk meg ezzel legyőzni ezt a kis faszázit. Na. És akkor le is győztük, ennyi vagy. Jó, ennyi, legyőztük, szép 11-es szintűek vagyunk. Sajnos itt kevesebben fejlődnek, de a második részben majd megmutatom, hogy hanyas vagyok az S4-en. Mert ugye ott sokkal jobban, gyorsabban fejlődsz, tehát ott ilyen 20-as szinteket is meg lehet ugrani pályánként. Jobban megéri ott beregisztrálni, de az a baj, hogyha ott eladsz kulcsot véletlenül, vagy bedobod a WC-be, akkor sajnos ezt már nem bírod visszaszerezni, és akkor nem tudsz tovább lépni a következő kazamatához. De hát ennyi. És igen. Hát istálózunk, bérelünk már ki. Mondjuk istálózunk, mert azt akkor kiberlek egy ilyen nagy szart. Ezt a szart kibérlem, nem én. 14 napra ki van bérelve ezek is kocsok. De hát 14... Ja, és az az érdekessége, hogy ugye minden nap újra töltődik, és ugye a városőrnek is mindig 1 millió, pontosabban 10 millió aranyat lehet, igen. Igen, 10 millió aranyat lehet szerezni 10 óránál, viszont így csak 1 millió aranyat, de rohadtul megéri, mert ugye más szervereken ez nem így van. Tehát igen, és itt az a különlegesség, hogy addig iszol piát, ameddig akarsz, és most meg is mutatom. Mert ezt én is csak úgy hallottam haveromtól. Ezzel most én is kíváncsi vagyok ám. Nem, akkor bassza meg. Na, hát akkor szerintem köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett, akkor nyomjál rá egy lájkot. Már is jövök a következő résszel. Szóval, igen, ennyi is volt. Sziasztok!